9 kg. Ugrunk egyet, mert majd a Joker mérkőzés KT-val a legvégén lesz. Klassz Árpád és Zámbó Dániel következik. Zámbó Dániel, aki a legrutinosabb az összes Boxing One versenyző közül. Nála többet senkit nem töltött a ringbe. 3-szoros ezüstérmes, 2-szeres bronzérmes itt a Boxing One-ban. Alpok Adria verseny nyert. Ő érkezik elsőként. És hát Klassz Árpival már gyakorlatilag nagyon jól ismerik egymást, hiszen ebben a sorozatban találkoztak egymással 3 alkalommal is, de mind a 3 alkalommal Zámbó Dani maradt alul, tehát Klassz Árpi volt az, aki hozta a mérkőzést. Jön akkor az ellenfél is. Füstfény van itt minden, kérem szépen, és jön a Komárnosságból Klassz Árpád, aki Görbics Gabi ellen zseniális boxszal az utolsó mérkőzésen a Debrecen ellen győzelemmel fejezte be az elődöntőt. Akkor ő volt a Joker. Most azonban KT Gyula lesz az. Itt a legutóbbi mérkőzésen egymás ellen nagyon szoros meccset vívtak egymással. Talán a legszorosabbat, mint amit eddig korábban láthattunk. 27 esztendő Zámbó Dani, 8 győzelme van, 11 veresége, a többi döntetlen. Ugye az első időszakban még csak 2 pontozó bíró volt, akkor gyakoribb volt a döntetlen, mint most, amikor 4-en is vannak. Szintén fordított alapállású, mint néhányan itt a mai este folyamán. És a másik oldalon pedig ott van Klassz Árpád, a magyar ökölvívás nagy tehetsége, 23 esztendős, 10 győzelem, 2 döntetlen, nem kapott még ki, mögötte pedig Szántó Imre, akivel általában dolgozik a hét legtöbb napján. Jován Ruzsics lesz majd a vezető bíró. És akkor jön majd az első menet. Iméli Károly egyébként, aki speakerként itt közvetít, 35 éves évfordulójához érkezett. Ő révkomárami magyar ember és élhal a boxér. Most elindította útjára ezt az összecsapást. És megnézzük, hogy mit látunk majd. Klassz Árpi, aki hol így boxol, hol úgy boxol. Zámbónak szűken kell boxolni, ez nyilvánvaló, és figyelni kell a fedezék mögé valahogy ne jusson be Klassz. Ha nagy tempót diktál, akkor bajba kerülhet. Igen, Árpinál az, hogy kettős fedezékbe vonul, az nem mindig azt jelenti, hogy védekezik. Van, amikor az a taktikájának a része, és abból villámgyors ellentámadásokat indít, mert ugye, hogyha megtámad az ellenfél, akkor ki kell, hogy nyíljon, és ezt próbálja kihasználni, és ebben villámgyors kontrákat beleütni. Győrben egyébként, amikor 14-2-re nyert a nyár folyamán a Patent Gladiátor ellen a révkomárami cápák, akkor ugye a komplett magyar válogatott volt, akkor még Varga Miklós és Szellő Imre is ott volt a ringben. Akkor Zámbó Zöld Tamás ellen boxolt, akkor Klassz nem volt ott. Az volt az egyetlen mérkőzés, amit a győriek akkor nyerni tudtak. Jön előre Klassz, de Zámbó szépen fedezékkel tartja, most egyszer átment azonban az ütés. Zámbó azonban jó lábmunkával megint eltalálta Klassz finoman. Most azonban szépen Zámbó visszakontrázott. Hát nagy adok-kapok van itt most, és azt kell, hogy mondjam, kiegyenlített a mérkőzés. Találatok szempontjából igen, viszont Árpi egy kicsit ilyen erőboxot próbál ráelőltetni Danira. Egyre inkább ott van rajta, és igazából nem túl szabályosan, hogy két kézzel ellökdös, és mindig neki próbálja lökni a kötélnek, és úgy beszorítani oda a sarokba, de rendkívül hatásos. Most a fejütések mellett testen is sikerült, hogy megbontsa. Dani viszont rendkívül szépen eltalálja mindig a nyíltan, elég nyíltan támadó Klassz Árpit. És ismét. Bebeférnek a kesztyűk közé az ütések.
nagyon aktív ez a mérkőzés, és azt kell mondjam, a mai nap pedig a legnagyobb csatáját látjuk eddig. Igen, Árpi folyamatosan támad, de Dani sokkal többet talál. Most egy kemény jobb kézzel azért Árpinak is sikerült, meg ballal is. Oly, de keményen meghúzta megint. Nagyon látványos. Folyamatosan nyomás alatt tartja Zámbót Klassz Árpád. Testen is megpróbálja megbontani, de jól védi magát Zámbó, és most jó a kontrája. No, vajon lesz-e majd taktikai váltás? Ha bele tudunk hallgatni, hogy mit gondolnak az edzők az első menet után, akkor meg fogjuk tenni. Minden esetre jó meccset látunk eddig, azt kell, hogy mondjam. Várják itt a nagyütést, itt különösen a kék sarokban. Itt a pontozás közben. És a pontozásnál a piros sarok 2 helyen vezet, a kék sarok 2 helyen vezet, tehát döntetlenre látták eddig a pontozóbírák. És megint Dani az, akit egész szépen talált kétszer is, 3-szor is. Árpi még alszik a menet elején. És ismét Dani. Azt mondják, hogy erőlködik a piros sarokból Klassz Árpád, de nem annyira erőlködésnek látom. Kétszer bement a kesztyűk közé most. Zámbó jól jön előre. Igen, Zámbó nagyon szépen szűken egyre ott van mindig ütőtában, onnan kilövi a szűk egyeneseket, amik mindig beférnek a lukon, mindig beférnek Árpi kezei között. Ugye azt kérték, hogy legyen nagyon laza Klassz Árpi a szorítóban. Hát ő laza mindig, ugye azt kell, hogy mondjuk, azért nála lazább, kevés van a magyar ökölvívásban. Oly, de szépen, nagyon szépen, minden ütésre van válasza Zámbó Daninak. Eljönnek most egy másik sarkot, néznek ki maguknak. És most Klassznak volt szép találata. De ahogy jön előre Zámbó, testen is, fejen is azért eredményes. Árpi nagy ütésre készül. Az a gond ezekkel a nagy ütésre készülések, hogy azok soha nem szoktak sikerülni. Emlékeimben feldereng az első mérkőzés, amikor írtak itt a Boxing One-ban. Szántó Imre itt volt a szorító mellett, az első menetet nyugodtan nézte, a harmadiknál már gyakorlatilag tombolt, és küldte volna előre Klaszt. Most a Klassz Árpi szépen jobbal ballal eltalálja Zámbót, Zámbó viszont szépen visszatáncol, és kontrából még a fejvédő is elcsúszik, tiszta találat volt ez is. Igen, Árpi mindig a menet végét próbálja egyre erősebben megpörgetni, egyre erősebben felhúzni. Ezeket a hirtelen felándolásokat Dani kibírja, akkor sokkal többször talál tisztán. Azt mondta Nagy Zoltán, hogy a mérkőzés előtti riportban, hogy 2-3 súlycsoportban meglepetést szeretne okozni. Na most ugye nekik mindenképpen rázban azt gondolom bízhattak, hogy megnyeri a mérkőzést. Zámbóban az eddig látottak alapján akár benne is lehet a meglepetés. Megvan testen, fejen, már többször a fedezéket találja el azért, de azért egy-egy átcsúszik. Nem tudom, hogy a pontozóbírák mennyit is látnak ebből, mert nem minden szögből látszik, és aztán Zámbó megint. Azt mondják közben Zámbó Daninak, hogy vegye át az irányítást, az nem jó, hogyha Klassz irányít, már pedig most Klassz beszorítja a sarokba, és kétszer meg is üti, kétszer el is találja. És most jön előre Zámbó, de ő is kap egyet. Ő ha leadja a fedezéket, akkor bajba kerülhet.
Véget ért a második menet. Hű, de izgalmas ez, Zoli. Nagyon jó mérkőzés. Mind a kettenek 4-5-10 másodpercet tempót fognak, és azok az 5 pillanatok, és utána rögtön fordul a meccs képe. Rendkívül hullámzó mérkőzés, rendkívül izgalmas. Levegő. Dani, ne essél be az ütésbe. Üssél be. 3 perc. Levegő. Nyugodj meg. Boxol, Danika, boxol, ütsz. Ne engedd át, ne legyen kicsi a hited, Danika. Ne engedd, nincs az, hogy én ütök, ő üt, te ütsz. Levegő. Szépen, Danika, mindent talál. Amit ütsz, azt talál. Fogom bemondani az időt. Megrázod magadat, és ütsz. Íme a pont. 7-4, 4-4, 7-9, 13, 12. Hát... Szoros lesz ez, nagyon szoros lesz. Azt mondja, hogy Kibírja jobban. Azt gondolom, hogy ezen nagyon sok múlik. a piros sarok ezt a mérkőzést akár meg is nyerheti. A két szerb pontozóbírónál, ha jól számoltam, akkor vezet Zámbó Dániel. De Klassz Árpád bírja végig a 9 percet, az egészen biztos. Zámbót se kell félteni. Szép együttes találat. Most talán ebből... Hoppá, kettőször Zámbó is talált. Talán egy kicsit az egyik tenyeres volt, de Klassznak is voltak jó megmozdulásai. Nagyon szépen testre talált Árpi. És oly, de gyönyörű jobb felütés hátulról, pont belelépett Dani. A harmadik menet. Nagyon sok minden függ ugye ettől, közönség hangulata, a többieké, hogy a gladiátor megérezze, hogy van keresni valóját Révkomáromban. Ezen a mérkőzésen nagyon sok minden múlik. Jön erre Klassz. Igen, ez tenyeres volt. Figyelmezteti is a vezetőbíró. Bátran boxoljál, mondják Zámbónak. Extázisban egyébként Nagy Zoltán a piros sarokban, a kék sarokban nagyjából csendben figyelik. Igen, nagyon sok tiszta váltott ütés van, gyakorlatilag a védekezése nem sokat törődnek. Igen, Daninak azért zártabban fönt a keze. Árpi úgy nagyon magabiztosan fogja fel az ütéseket. Bevállalja azt, hogy Dani eltalálja őt tisztán. Árpi most megint mutatja a lazaságát, de most érzem egy kicsit azt, hogy fölhúzta a fedezéket, és aztán jön előre és próbál ütni Zámbónak, megint jó a kontrája. Mind a ketten, én azt gondolom, mind a ketten most holpontra jutott ebben a menetben, és most az utolsó nagy rohamra készülnek, az utolsó nagy rohamra. Hú, és most megfogta nagyon Zámbót Klassz, eltalálta kétszer-háromszor tisztán. Az a kérdés, ki fog tempót fogni. Árpinak sikerül-e megtalálnia a tempót? Nagyon úgy néz ki, igen. És most talál, amikor talál 3-4-et tisztán. Ez nem volt... Ki kell bírni a Zámbónak, mondja Nagy Zoltán. Bia ellen boxolt egy hatalmasat. Zámbó Dani 2 évvel ezelőtt 8 percig totális fölényben volt, elfáradt a végére, és döntetlen lett így a meccs. Vajon ezen a mérkőzésen ezek a klassz ütések itt, amik a végén voltak, ezek mire lehet elég? Mert azért itt volt 5-6 tiszta ütés, amit Zámbó beszedett. És itt a gong. Így a harmadik menet végére. Én azt gondolom, hogy talán a piros sarok. Ha volt neki annyi előnye itt a végén, hogy ez a két tiszta roham, akkor ez elvileg elég neki, de nem tudom. Hát meglátjuk. Interjú következik, méghozzá a magyar bajnokkal, akinek most döntetlen lett a mérkőzése, Rácz Sándorral. Így igaz, Péter, itt áll már mellettem Rácz Sándor, akivel beszélgettünk egy kicsit itt az interjú előtt, és hát akkor azt mondtad, hogy szerinted a tiéd volt ez a mérkőzés. Én belül úgy éreztem,
hogy nekem az én kezemet kellett volna felemelni a bírónak. Szerinted többet találtál tisztán? Több tisztát találtam. Ugye a harmadik menet második felére ott már az volt, hogy elfáradtam, illetve megkötődtek az izmaim, szóval ott már annyit nem ütöttem, nem mozogtam annyit lábon, de szerintem az is egy tiszta menet volt. Nagy Zoli az edzőtök mondta, hogy egy-két meglepetést azért vár. Szerintem a te győzelmedet oda tuti fiókba tette. Mondd még egyszer, nem? Nagy Zoli az elején azt mondta, hogy egy-két meglepetést vár. A te győzelmedet szerintem nem a meglepetések közé, hanem tőled várta azért a 2 pontot. Igen, ez várható volt, mivel hogy boxoltam már vele a sráccal, és meg is vertem. Illetve szerintem még azért mondhatta az edző, mert ő is úgy gondolta, hogy meg fogom nyerni a mérkőzést, de ezek szerint nem. Ez most nem jött össze, mi azért gratulálunk, köszönöm szépen, Sanyi. Na hát akkor nézzük a harmadik mérkőzés, Zámbó Dani. Én láttam az összes mérkőzését Klassz Árpi ellen. Ez még jobb volt, mint az előző, amikor nagyon szoros volt. Tehát azt gondolom, hogy most itt bellelt a reálisan akár a győzelem is, de Klassznak is nagyon-nagyon jó megmozdulásai voltak. A lazasága, a titokzoknit láthattuk előbb, és kíváncsian várjuk a pontozást, hogy mi is az ítélet. Miként az edzők is, mind a két én azt gondolom, hogy Születtek már az furcsa eredmények, az előző, én azt gondolom Rácz Sanyinak is egy kicsit furcsa végeredménye született a mérkőzésének. Hát itt is meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Én azt gondolom, hogy egyébként Árpi a harmadik menettel biztosította a győzelmét, de Dani az első 2 menetben rendkívül jól eltalálta, rendkívül jól megtalálta a lukokat a fedezékén, Árpi fedezékén. a második menet után a 2-szer bírónál még vezetett Zámbó Dáni, és a magyar pontozó bírónál döntetlen volt. Egyelőre mindenki izgul, hogy mi is lesz. Jön az ítélet. 69 kg-ban. 2. Zámbó Dániel a győztes. Nem volt elég a harmadik menet. Az első 2 menet és a harmadiknak egy része elég volt. Ez azt jelenti, hogy a mai nap első meglepetése itt van. 3-3 az állás. Az első 2 menet döntött, mindenképpen Zámbó Dani javára az a sok kicsi tiszta ütés, amit bevitt, ami azért annyira nem volt kicsi, mert rendszeresen járt Árpi feje mindig hátra-hátra. Az este meglepetés embere, de szerintem inkább a legboldogabb embere áll itt most mellettem. Te gondoltad volna, Dani? Hát nagyon sokat készültünk erre a meccsre, és hát úgy jöttünk, hogy nyerni fogunk, és hál' Istennek is lett. Mi volt az, ami döntött szerinted a te javadra? Te bentről hogy érezted? Hát én szerintem az első az, hogy rossz taktikát választott szerintem Árpi, mert jött rám, felvette velem úgymond a harcot, és szerintem ez döntött el a meccset, hogy végig mentem rá az első 2 menetben. Sajnos harmadik az nem úgy sikerült, ahogy terveztük, de hál' Isten így is meglett.